Ma meg ezt kábáltam, ezt a telefont. Szóval akkor mutatom. Remélem, hogy látható is lesz rendesen. Tehát akkor, hogy egy kicsit így dönti az ember, tehát jobb irányba a papírt, és akkor így rálát majd az írására, és akkor van egy olyan módszer, amikor a finomotorikát úgy lehet fejleszteni, hogy elkezd az ember ilyeneket csinálni. És akkor haladsz előre, egyre szebbek és ügyesebbek lesznek ezek a mozdulatok. Így. Aztán utána lehet olyat csinálni, hogy egy a lényeg, hogy mindig ilyen szépen tartsd a ceruzát és a kezed. Tehát, hogy ha kell, akkor még jobban meg kell fordulni, hogy jó legyen a kéztartás. Tehát olyan szép simán, mint a másikban. Olyankor meg ilyeneket kell csinálni, ilyen. Így. Aztán lehet olyanokat is csinálni, hogy ilyen fura. Tehát úgy néz ki nagyba, hogy ilyet csinálok. Nem tudom, mennyire látjátok. Így. És akkor csak ezt a formát, ami itt van, ezt csinálom meg kicsitbe, és nagyon sűrűn. Ilyen sűrűn. Ne féltek, hogyha az írás egy kicsit majd dőlni fog, tehát ha nem lesznek egyenesek ezek a betűk, majd a végén, amikor írjátok a szavakat, de szerintem nagyon jó. És amikor még vannak azok a fajta mozdulatok, amik még segítenek, amit meg nagyban úgy néz ki, hogy ilyen, kicsiben, meg olyan, hogy így. Látjátok, már kezd beszokni a kezem ehhez az oldalhoz. Jó, és akkor van még egy olyan, ami meg egy ilyen forma. És akkor utána meg ezt a formát így. Oké? Amit még lehet csinálni, az olyan, mint hogyha így csinálsz, és akkor ezekből csinálsz nagyon sűrűn, így. Ez lényegében ugyanaz, mint amit a legelején, csak most már egy kicsit jobban finomabb mozdulatokkal haladsz előre. Így. És a kezedet mindig ilyen szépen tartod, jó? Tehát mindig rálátsz a dolgokra. Tehát mit tudom én, amikor majd írod a betűket, tehát akkor még egyszer voltak ugye ezek a sima firkálás, az ilyen hosszúkás firkálás, akkor volt ez a különleges forma, volt ez a másik különleges forma, volt ez a forma, és volt ez a forma. Jó? És akkor van még egy, amit szeretnék mutatni, hogy amikor írod a betűket, na majd megpróbálom ezt az izét úgy fordítani, hogy jól lásd. Itt tudom én, írod a
betűket, akkor először mindig ilyen nagyokat, mondjuk lesz az első, az a c, így, és akkor utána próbálsz ugyanolyan nagyokat írni. Így. És akkor annyit írsz belőle, amennyit szeretnél, meg úgy formálod, ahogy szeretnéd, de mindig a kezedet látod, ilyen szépen tartod. A másik meg ilyen, mint egy kis mancs, így le van téve magad mellé, és akkor így szépen. Lehet olyan papírra is, ami vonalas papír, hogy vonaltól vonalig gyakorolni, de a cél az, hogy ilyen egyre szebbeket, látod? Most már kezd nekem is beállni a kezem a szebb íráshoz, mert ritkán szoktam használni a balt, de azért rá jön gyorsan, hogy kell csinálni. És akkor vannak azok, amikor ugyanezt a betűt ilyen kicsibe írod. Lehet olyat is, hogy kicsit közepesebb méretbe, de lehet ilyen kicsibe is írni. És akkor mindig szépen rálátsz, hogy milyen ez a betű. Így. És akkor a többi betűnél is ugyanígy. Nagy méretű betűket, utána meg kis méretű betűket. Szerintem ez nagyon jó játék. Tehát nagyon hamar le fogod írni majd a szép szavakat, amikből szép mondatokat is tudsz majd írni. De először mindig csak ilyen apró pici szavakat szabad majd, amiket átküldtem, írogatni, gyakorolni, játszani, mint hogyha rajzolnád a betűket. Tehát ne írjad, hanem tulajdonképpen rajzold a betűket, ez a titok. És akkor gyönyörűen fog menni minden.